Sziasztok! Ezek vannak 4. Ráadásul ez nem egy átlagos ezek vannak rész, hanem egy Special Edition. Ilyen se volt még, úgyhogy adjuk meg a módját. Sajnos egy szomorú hírt kell közölnöm veletek. Magenta Squash hivatalosan is bejelentette, hogy felhagy a kenyérkutatással és a kenyérfákhoz tűzéssel. De most komolyan emiatt készítetted ezt a külön kiadást? Hát igen. Mit nem lehet ezen érteni? Ez egy komoly dolog. Aha. Hát szerinted, hogyha nem lenne az, akkor cikkezett volna róla az Index? Mi a Na jó, kezdjük az elején. Miután publikálásra került, a Reddit mélyén első része, nagyjából 20-30 percen belül érkezett egy komment nem mástól, mint Magenta Squash-tól. Wow, ez szuper! Most már csak meg kell tanulnom magyarul, hogy megértsem tulajdonképpen mi is folyik itt. Szerintem ez tök poén. Szeretem, amikor így jobban megmutatkozik, hogy az interneten mennyire nincsenek távolságok. Az USA-ban készítesz pár ártatlan kis videót néhány szelet kenyérrel, aztán egyszer csak tőle több ezer kilométerre egyszerre kezd el hülledezni rajta több tízezer ember. Jó, igen, ez most lehet, hogy egy ilyen kicsit öregesen hangzik. És ha lenyomom ezt a kapcsolót, a távirat egy szempillantás alatt felizzik a szatócs kompúterének képernyőjén. Hagyjad már magad! Biza! De komolyan, nekem ezt még mindig érdekes megtapasztalni. Illetve az én szemszögemből nézve szintén érdekes látni, hogy ez már nem az első eset, hogy valaki külföldről rám írt azután, hogy volt egy vele kapcsolatos videóm. Majd máskor még ezekről is fogok mesélni. Nem olyan rég még az Ultimate Useless Finger Finder készítője is felkeresett e-mailben. Na de, szegény Magenta kapott pár indokolatlanul erős választ a kommentjére. Ez itt? Úristen, gyújtsátok fel! Magenta, az történt, hogy te egy idióta vagy, mert nem kenyér vagy, hanem egy szerencsétlen. Valaki végre észrevette ezt a nyomorult Magenta Squash. Hűha, hát nem is tudom. Ezeket kissé túlzásnak érzem, de szeretném megérteni a mögöttes indulatokat, úgyhogy fellapoztam egy tudományos folyóiratot az interneten, hát ha majd itt találok választ ezekre. No, lássuk csak! Ez az, amiért mindenki utál téged. Csillagjegyed elárulja, miért nem szeretnek. Tudomány! Magenta szülinapja most volt, július 13-án, és fel is köszöntöttem őt Instagramon, úgyhogy ő egy rák. A lexikon pedig azt írja itt, hogy hajlamos vagy befelé forduló és félénk lenni. Képes vagy arra, hogy csendben szemléld a körülötted lévőket, és elemezd a viselkedésüket magadban. Az emberek nem szeretik, hogy könnyedén képes vagy átlátni rajtuk. Hát oké, ettől nem lettem okosabb, de legalább lett egy új menő hátterem, ami tök jól passzol a webgömbhöz. Stílus! De szerencsére összességében azért nem ez az attitűd volt jellemző ezekre a válaszokra. Továbbá ezután Magenta bekövetett Instagramon, ami igazán jól esett, mert ezt én a nemzetközi kenyérközösség befogadásának a jeleként értelmeztem. Úgyhogy igen, mostantól kezdve hivatalosan is adhatok bárkinek kenyérügyi tanácsokat. Érdemes lenne megfontolni a zsömle átkeresztelését zsebcipóra. Sokkal kifejezőbbnek tartom. Örömmel láttam továbbá, hogy eme komoly filozófiai mélységekbe alámerülő kis posztom őt is gondolkodóba ejtette. Pár napra rá pedig beharangozott egy készülő videót, és a poszt végén az Egyesült Államok és Magyarország kenyérügyi kapcsolatai kezdenek végre megerősödni. Itt van ez. Ráadásul hetek óta napi szinten küldök kenyérügyi jelentéseket. Hogy a fenébe lehet, hogy még mindig nem kértek fel engem külkenyérügyi miniszternek? Nagyjából egy hét múlva pedig felkerült Magenta csatornájára ez a videó. Az utolsó kenyérszelet, amit egy fához tűzök. Jaj. Ez a zene ismerős valahonnan. Oké, itt egy kicsit megijedtem, hogy mi lesz Magenta reakciója. So the other week I was just chilling when I noticed a sudden influx of comments on my YouTube videos in an unknown language. De jó ég, egyébként én sem tudom, hogy mit szólnék, ha mondjuk egyszer csak egy tucatnyi katalán komment jelenne meg a videóim alatt. A que no hi podria ser al·lèrgic a la xocolata? Podria patir un atac al menjador de casa meva? Nézd, oké. Treu-me d'aquest infern, porta'm lluny d'aquí! Segítség? Jo, que fugi amb tu, tots dos sols? És akkor mit szóljon szegény Onosz, aki a Sábála alá szinte kizárólag csak magyar kommenteket kapott? Hát szerintem az internet előbb-utóbb meg fog rám haragudni. So naturally I investigated, and what I found was that a Hungarian YouTuber by the name of JustVidman had made a YouTube video about the Reddit bread community, and a big chunk of the video was actually about me.
And here is another clip from the video. Nagyon sok vajjal. Mondanom sem kell, a tudományos világ ekkor majdhogy nem teljes pánikba esett. So, I don't know Hungarian. Na nem akarom a teljes videót bevágni ide, viszont a leírásban megtaláljátok majd a linkjét. Egyébként annak ellenére, hogy Magenta nem beszél magyarul, tök jól kitalálta, hogy mit is mondhattam róla a videóban. I'm really flattered, by the way, and I'm very happy that bread stapling and bread research is getting more international attention. Tessék, egy újabb ponttal bővült közhasznú tevékenységeim listája. Ennek ellenére ezt nézzétek! Látjátok? Nem. Hát én sem. Hol a fenébe van a Nobel-díjam? Érthető módon Magenta kíváncsi lett, hogy a videóm alatti kommentekben mit írtatok róla. Én is az lettem volna a helyében. Sí, Germanetta, ho gravato. Tessék? And I want to highlight a couple of my favorite comments that I thought were really insightful and important. So the first comment I'd like to highlight is this one. I Google translated it, and it meant this. Jaj, Dávid, nem már! 7 nap alá éve dolgozom, hogy Magyarország is felkerülhessen a nemzetközi kenyértérképre. Most ez miért kellett? And then there was this comment, which translates to this. Hát ezt komolyan nem hiszem el. Jól van, Gábor, sajnálom, de ez bizony be fog kerülni a jelentésembe. All seems fine and good, right? But there's this one thing, which is the timing that this video came out. Oké, na itt elkezdtem tényleg egy kicsit szarul érezni magam. És miért csak itt? Mert úgy tűnt, hogy Magenta egyébként tök jól kezelte a negatív kommenteket, és inkább viccet csinált belőlük, de erre majd még később kitérek. Szóval a videó időzítése. Ezek az ízléses narancsárga kerettel tarkított videóim általában több hét leforgás alatt készülnek csak el, attól függően, hogy az ötleteim kivitelezése mennyire bizonyul időigényesnek. És amikor már nagyjából 2-3 hete dolgoztam ezen a Reddites videón, és úgy a 75%-a készen volt, Magenta Squash feltöltötte ezt a videót. I think the main thing I want to talk about was how nothing really feels fun for me anymore. Just looking back at my old videos and stuff, I just feel like I hate everything that I made and make. And I don't think I used to feel like that, so... Igen. Sejtem, hogy most jó páran szívesen megdobálnátok szeméttel, de... Hé, legalább ezt hadd mondjam végig! Szóval azt tudni kell, hogy bár látom, hogy egyesekben néha nagyon erős indulatokat vált ki az, amikor valamilyen nagyon abszurd dolgot mutatok be. Gyújtsátok fel! De el kell ismerni, hogy jó magam sem a tudományos ismeretterjesztésre alapoztam a csatornámat. Igyál már! Hát ez hülye. Most Laci, tudtad, hogy nincs többé unalom. Táncoljunk együtt! Természetes fehér színű... Úgyhogy ennyi erővel én is alkalmas lennék tűzifának. Tehát a videómmal egyáltalán nem szerettem volna ártani Magentának, vagy bárki másnak, aki szerepelt benne. Ezért hát itt igazán elbizonytalanodtam. Illetve elgondolkodtam azon, hogy mennyi volt annak az esélye, hogy a 2018 decemberében elstartolt pályafutásának pont azon szakaszán találok rá, és szerkeztek meg róla egy videót, amikor az élete egy ilyen mélyponthoz érkezik. A fenébe! Ez nekem egyre gyanúsabb. Gyorsan körbenéztem a csatornáján, hogy letörölte bármit azokból a videókból, amiket fel szerettem volna használni, és úgy láttam, hogy minden a régi, nem tüntetett el semmit. Ez alapján arra jutottam, hogy bár most nagyon úgy fest, hogy a jövőben már nem fog kenyeres tartalmakat készíteni, de azért ezt a most lezáruló korszakát nem szándékozik elrejteni. Így hát úgy döntöttem, hogy nem fogom kukába dobni több heti munkámat, és bizakodom abban, hogy nem fogja rossz néven venni. De a történet vége az lett, hogy I really need to go beyond the bread and find new endeavors. Go out and staple my last bread to a tree and make it really epic. So, here we go. Bread, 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 bread. Just like that, I retire from the professional world of bread stapling and put my academic bread research to rest. I pass my torch on to the next generation of bread athletes and bread scientists. I cannot wait to see what they all accomplish. Úgyhogy igen, egy korszak lezárult. Na, most miért néztek így rám? Hát nem miattam hagyta abba, nem én üldöztem el. Egy magyar youtuber videója hatalmas porkavart a nemzetközi kenyérközösségben. Egy ikon vissza is vonult. Hogy mi?
Nem! Magenta Squash ugyanis a legutóbbi videójában bejelentette, hogy visszavonul kenyér közösségi aktivizmusától. Mindez, mint a poszt címében is olvashatta, részben egy magyar youtuber videójának következménye. Micsoda? De nem! Na jó, én tudom, hogy Magenta visszavonulása egy komoly téma, nyilván, mivel én vagyok a külkenyérügyi miniszter, illetve örülök, hogy az itthoni sajtó is beszámolt róla, de azt tényleg le kell tisztázni, hogy nem én tehetek róla. Nem! Miután megláttam, hogy Magenta retweetelte ezt az Indexes cikket, úgy éreztem jobb, ha megbeszéljük a történteket, úgyhogy felvettem vele a kapcsolatot, és az ő engedélyével meg is tudom mutatni, hogy mit írt vissza. Hello, tök jó hallani felőled. Először is azt szeretném mondani, hogy nagyon szerettem a videódat. Hoppá! A videód alatti kommentek nagy része nagyon pozitív volt. Csak azért emeltem ki pár negatív hozzászólást, mert viccesnek találtam őket, illetve egy jó poénforrásnak. Nem szeretném, ha ezt bárki komolyan venné, vagy aggódna miattam. Nagyon örülök, hogy megcsináltam ezeket a korábbi kenyeres videókat, csak ki szeretnék próbálni más dolgokat is, mert hát nem sok minden maradt már ebben a kenyeres témában. Úgyhogy nem! Magenta tényleg nem miattam vonult ki a kenyérközösségből. Megpróbálni szeméttel egyelőre. De ha már ennyire beleástuk magunkat a témába, arra gondoltam, érdemes lenne kitérni még valamire. Jó páran azzal a kritikával illetétek a kenyérfákhoz tűzőket, hogy tevékenységük több szempontból is káros. Én pedig kíváncsi lettem, hogy vajon ezek a vádak mennyire állhatják meg a helyüket. Tényleg üldözendő ez a hobbi? Úgyhogy ismételten megragadtam kenyérügyi telefonkagylómat, és felkerestem Zsíros László Róbertet, aki kertészmérnök végzettségének, illetve szerteágazó tudományos ismereteinek köszönhetően erre valószínűleg pontosabb válaszsal tudna szolgálni, mint én. Az utóbbi pár napban viszonylag sokat beszélgettem Just Vidmannel, arról beszélgettünk, hogy 3 kérdést tudnék-e tisztázni neki. Az egyik az a környezetvédelemmel kapcsolatos, hogy mennyire környezetszennyező ez a dolog. A másik az etikai oldal, hogy élelmiszer pazarlás szempontjából hogyan lehet megközelíteni ezt az egészet, illetve a harmadik, hogy árt-e magának a fának az, hogy hozzá tűzdelnek kenyérszeleteket. A kenyérfákhoz tűzésről ennél részletesebb tudományos megközelítésű elemzés garantáltan nem készült korábban. Ebből a videóból többek között kiderül az is, hogy bizonyos esetekben akár valóban káros lehet az állatvilágra. Mert előfordulhat, hogy a madarakat és egyéb állatokat beelőzhetik a penészgombák, a kenyér pedig romlásnak fog indulni, és ami állat megeszi, az esetleg bélgyulladást kaphat. Illetve az is, hogy valószínűleg a kenyérfákhoz tűzés nem annyira káros a fákra. Hogyha egy tűzőgép kapoccsal esik neki a fának az ember, feltéve ha az egy kifejlett nagyobb fa, akkor jó eséllyel nem jut le mélyebb rétegekig, tehát az égvilágon semmilyen kárt nem okoz. Ellenben a kenyérfákhoz szögeléssel, illetve csavarozással. Akár csak a bőrünknél, hogyha egy sérülés van rajta, akkor ott nagyon könnyen bejuthatnak kórokozók, amelyek idővel szépen tönkretehetik a fát. Igen, vannak olyanok, hogy növényi kórokozók, és igen, a növények is lehetnek betegek. Én, mint kenyérügyi miniszter, bátran javaslom, hogy nézzétek meg a teljes videót, mert sok érdekesség van benne. A linket hozzá megtaláljátok a leírásban. Nagyon szépen köszönöm Zsíros László Róbertnek, hogy a segítségemre volt ezekben a kenyérügyi kérdésekben, nektek pedig azt, hogy végignéztétek ezt a kis videót. És ne feledjétek! A kenyér tart minket életben. A fák tartanak minket életben. Sziasztok!